A Jászkíséri Református Egyház megkereszteltettek anyakönyve 1921-től. Sorszám 25-ös. Született 1928. április 18-án, megkeresztelve április 29-én. Neve Zsófia, neme lány, törvényes. Apja Juhász Ferenc, református, jászkíséri születésű gazda. Anyja Balázs Eszter, református, jászkíséri születésű. Lakhelyük Jászkísér. Hogy valami hol kezdődik és hol végződik, hogy valami milyen messzire is nyúlik, hogy valami meddig érezteti hatását, hogy a hajszálgyökerek milyen mélyre vezetnek, az mindig titok. Áldott az Isten, az örökkévaló, aki Juhász Zsófi személyében nagy és értékes embert adott református egyházunknak, magyar népünknek. Diakónia. Ennek a szónak történelme, fénye, becsülete és rangja volt. Én nagyon bízom, hogy lesz is. Mi lenne az egyház hitelével a szeretet gyakorlása nélkül? Gyökereimből táplálkozom. Kezemben apám marka tárul, arcomon anyám mosolya vibrál, beszél, s valami titkos idegenség remeg, ha fél. Szüleim egyszerű paraszt emberek voltak. Drága apám, anyám. Nagyon sokat kaptam tőlük. Szeretetet, tartást, tisztességet. Mit adtál? Kezembe nyitott könyvet, gazdagot, fejembe sziporkázó gondolatot, szemembe fényt, arcomra mosolyt, és karjaimba akaratot.
szárnyat, repülni mélység felett, merészelni félelem helyett, ragyogó ruhát, táskát cipelni, furuját együtt ciripelni, adtál kocsit, hordani terhet, feltölteni a kiásott vermet, adtál csókot, hogy én is adjak, fészket, hogy abba maradjak, hogy fény legyek, így adtál erőt, kedvet, az egeket verőt. Adtál, adtál, ó, adtál sokat, hogy én tegyek gazdaggá másokat. Jaj, bár, gyere! Mennyire zárt világ, mennyire ismeretlen, becsukott, bespalettázott terület egy-egy gyerek élete. És mégis hinni véljük és tapasztaljuk. Noha az ajtók zárva vannak, mégis belép Jézus az életükbe. Miért is ne volnának hivatalosak ők is a hit gazdag asztalához? Ne szóval szeressünk, se nyelvvel, hanem cselekedettel és valósággal. Amen. A 226. dicséret verseit énekeljük. Krisztusom, kívüled nincs kihez járulnom. Kedves testvéreim, mindenek előtt Jézus arra figyelmezteti a tanítványait, hogy vegyék észre azokat az embereket, akiknek a legnagyobb szükségük van a segítségre. Észrevenni azokat, akik elhagyottak, akik szenvednek, akik úgy érzik, hogy ők senkinek sem kellenek, senkihez sem tartoznak, és velük nem gondol senki. Ezt igazán csak azok tudják átérezni, akik valamilyen módon ezt megtapasztalták. Ha valaki lemegy az itteni gyermekotthonba, vagy Tiszafüredre, vagy valamelyik másik ilyen otthonban, és megkeresi, megnézi ezeket a gyermekeket. És egyszerűen valamelyiket megsímogatja, talán az illető gyermek nem is fog tudni válaszolni. De a szeme felragyog, és ebből a ragyogásból mindjárt visszasugárzik az a hála, az az öröm, hogy de jó, hogy észrevettél, de jó, hogy törődsz velem, de jó, hogy én a te szemedben valami érték vagyok. Én is vagyok valaki. A mi házunk gyermek otthon, benne sok gyerek van otthon, de hogy lehet otthon lenni, mikor nincs rokonunk senkink? Ez a titok, ez a kérdés, ha nincs anya, van-e féltés, ha nincs testvér, van-e játék, van-e öröm és ajándék, és ha van, hát honnan is lesz, anya helyett anya hogy lesz, testvér helyett lesz a testvér, ez a titok kereszténység. Valaki egyszer mondta már,
ha nincs rokon is lesz család, lesz majd testvér, lesz majd anya, ez a Jézus diadala. Véletlenül kerültem a fogyatékos gyerekek közé. Addig azt sem tudtam, hogy ilyenek élnek a világon. Engem tényleg az Úristen választott ki erre, mert a papi pályára nem éreztem elhivatottságot. Debrecenben végeztem a teológiai akadémiát, és egyik nyáron a Duna-Almási Intézetünkhöz hívtak ki segíteni, mert nem volt elég emberük. Ez is egészségügyi fiúintézet a mai napig. Az egyik esti ájtaton az Isten háztartásáról szóló igét értelmeztük. És azok a gyerekek voltak az Isten háztartása. Az ő kicsinyei. Ez valóban a megvilágosodás volt számomra. Hiszen ekkor jöttem rá, hogy ez az én feladatom. Mint egy idős testvér magam köré gyűjteni a kicsinyeket, akik kevesek és képtelenek a maguk ellátására és megtartására. Vagyis az öregeket, gyerekeket, betegeket, tehetetleneket és a fogyatékosokat. Nem tudom, lábban nem Ez a szeretett szolgálat vagy diakónia. A diakónia szolgálatot, gondoskodást jelent. Akik azt végzik, a diakónusok. Nem kötve, kedvesen, és többé már senkinek őhez. Nem nyafognék, de most már késő, most látom milyen óriás ő, főkehaja lebben az égen, készítő tolt az ég vizében. 170 ágyunk van, ebből 6 az egyházi, a többi állami. 70 gyerekünk elfekvő. Az ágyak melletti szolgálat igen mély hivatástudatot, rendszeres lelki tápláltatást kíván. Mert csak a krisztusi alázat és engedelmesség által végezhető ez a munka. Ha ők szólnak, elhallgat a szél is, és kivirágzik mind a liliom. Levelet bont a mandula ága, és tűz csillan fel a Sionon. Ha ők sírnak, zokognak a fák is, és virrasztanak mind a csillagok. De hogyha a nevetésük hallik, táncba kezdenek az angyalok. Csak a boldog ember tud szeretni és szolgálni. Csak a boldog tud másokat is boldogítani. Annyiszor átéljük, megtapasztaljuk, hogy ha az ember boldog, telített, feldobott, ha valami nagy öröme van, oly könnyen megy a szolgálat. Valóban fel sem tűnik a pohár víz, a meglátogatás, az adás, a teherhordás. Van valami mély összefüggés a boldogság és a szolgálat, sőt, még az áldozathozatal között is. Szinte lehetetlennek tűnik, de boldoggá kell lennünk ahhoz, hogy szolgálni, szeretni tudjunk. Hiszen szeretni csak azt tud, akit szeretnek. Adni azt tud, aki maga is kapott.
A szolgáló testvér nem zárkózik be, nem elutasító, hanem kapcsolatra kész és képes. Mónika, a legkisebb itt a csecsemő osztályon. 4 éves lesz. Adataiból annyit tudunk, hogy az édesanyja 17 évesen leányanyaként szülte ipari tanulókorában. 2 évvel ezelőtt került hozzánk. Édesapja látogatta, de baleset áldozata lett. És azóta az apai nagymama tartja vele a kapcsolatot. Zsolték 3-an vannak testvérek, mind a 3 gyermeknek más és más az apja. Egyszer eljött hozzá egy férfi és egy nő. Nem lehetett tudni, hogy a szülők voltak-e. Megálltak az ágynál, meglátták, és elmentek. Azóta senki sem látogatja. Teológiát végeztem, 1 évig lelkipásztor voltam egy faluban, és eredetileg is szeretetszolgálatra készültem, de a Magyar Református Egyházban olyan nagy a lelkészhiány, hogy szükség volt arra is, hogy kihelyezzenek, illetve hogy kikerüljek. És ezért a püspök kérésének engedni kellett, úgyhogy kihelyeztek egy faluba, és ott voltam 1 évig, de a szeretetszolgálat felé való vonzódásom az megmaradt. Pontosan nem tudtam azt, hogy ide fogok kerülni Őrbottyánba, meg hogy szellemi fogyatékos gyerekek közé. De úgy gondoltam, hogy egyelőre ők azok, akik közel állnak hozzám, és akik felé az evangéliumot elvihetem. Olyan formában, hogy közvetlenül segítséget nyújtok számukra. Azzal, hogy tényleg rászorultságukban segítek rajtuk, amennyire tudok. Aztán, hogy a szeretetszolgálat területén nem máshová fogok elkerülni, azt nem tudom. Mert végül is vannak hajléktalanok is, meg van még nagyon sok rétege a társadalomnak, amelyik rászorul segítségre, és lehet, hogy végül is egészen más területen fogok kikötni, de úgy érzem, hogy egyelőre itt szükség van rám. Szervusz, Carmen! Szervusz, cica! Tökö! Jaj, tökö! Szervusz, tökö! Adj egy puszit neki, Patricia! Adj egy puszit akar önnek, szervusz! Szervusz! Gyere, gyere! Gyere, menjünk ide a székbe! Gyere, menjünk ide vele, üljünk a székbe! Ide, és most fogsz elni, gyere! Ide, üljünk ide. Ide szépen betesszük a lábát. Így, mert az kell neki, hogy szépen egyenesen. Ő az én első kislányom, és ő meg a
kisfiam, aki utána született, és a kislány az halva született. És aztán mindenféle gépekkel fölélesztették, és hát nagyon súlyos szellemi fogyatékos, persze, mikrokefál, liás, az agyának a 86%-a hiányzik. Hát ez meglátszik rajta. Nem lehet tudni, hogy miért, valószínűleg valamilyen fertőzés volt, amit én nem éreztem meg, csak ő a terhesség alatt. És hát akkor elkezdődött ez a kálvária, amit azért gondolom, hogy érdemes elmondani, mert én is, amielőtt ez megtörtént volna velem, azt gondoltam, hogy ezek azok a történetek, amik másokkal történnek, és velem soha nem történhet ilyen. Tavaly, amikor én láttam először ezt a kislányt, hogy hol van és hogy szeretik, akkor, és láttam, hogy itt mennyire fontos ez a vallási része a dolognak, akkor megkereszteltettem. Igen, ugye, tavaly megkereszteltek. És a Patriciót is bizony, a Zsónéni. Konfirmálni azért akartam, hogy önként magamra vegyem azt a fogadalmat, amely szüleim, keresztszüleim és nagyszüleim megkeresztelésemkor helyettem tettek. Gábor István, mi a konfirmáció? Hitünk megerősíti, Szentére által. Zsohár Anna Mari, mi a Biblia? Könyve. Kaiser Andrés, mi az evangélium? Öröm hír, öröm üzenet. Nagy Ági, Jézus Krisztus életét milyen ünnepeken ünnepeljük? A karácsony. Karácsony a Jézus születése napja. Virágvasárnap akkor vonult be Jeruzsálembe, és megtisztította a templomot, nagy csütörtök alámosás, és kiosztotta az utolsó vacsorát, nagypéntek keresztrefeszítés, nagyszombat a sírba, húsvét feltámadás, áldozó csütörtök a mennybe, és pünkösd a lélek kitüntetése és az egyház születése napja. Vitek Ildikó, mi neked életedben és halálodban egyetlen egy vigasztalásod? Az, hogy mind testestől, mind lelkestől, úgy életemben, mint halálomban, nem a magamén, hanem az én hűséges megváltómnak, a Jézus Krisztus tulajdona vagyok, aki engem az ő drága vérével minden bűnömért tökéletesen eleget tett, és az ördögnek minden hatalmából megszabadított, és úgy megőriz, hogy az ő mennyei atyánk tudta és akarata nélkül egy hajszál sem eshetett le az én fejemről, sőt, inkább szükséges, hogy minden az én boldogságomra szolgáljon. Tubák Irénke, hány dolgot kell tudnod ehhez a boldogsághoz? 3. Hogy mi nagy az én bűnöm és nyomorúságom, miképpen szabadítottam meg Jézus Krisztus által, és milyen hálával tartozom ezért a szabadításért. Vidák Laci, mit tudsz az Anyaszent Egyházról? Hiszem, hogy az Isten fia a világ kezdetétől annak a végéig az egész emberi nemzetségből egy gyülekezetet gyűjt egyben, azt oltalmazza és megtartja, és hiszem, hogy én annak élő tagja vagyok, és az is maradok. Ne félj, mert megváltottalak, neveden hívtalak, enyém vagy. Boldogok, akiknek szívük tiszta, mert ők az Istent meglátják. Vigyázzatok, álljatok meg a hitben, legyetek férfiak, legyetek erősek. Minden dolgotok szeretetben menjen végbe. Légy hű, mint halálig, és néked adom az életnek koronáját. Vallástételetek és fogadalomtételetek alapján felhatalmazlak titeket az Úri Szent Vacsorával való élésre, és befogadlak benneteket a gyülekezet úrvacsorázó tagjainak a sorába.
Isten őrizzen és áldjon meg titeket, és tartson meg hűségesen az ő nagy kegyelmében. Amen. Először kitrágyázunk, és csak utána etetünk. A trágyázás úgy történik, hogy Pisti bemegy, Józsi hozza a talicskát, kijön az olból, átmegy a másikba, nem mászik a kerítésen. Átmegy a másik olba, így megyünk végig, utána kislagozunk, és utána etetünk. Taligával szépen. Az állatok gondozása néhány nagyfiú feladata, András bácsi vezényletével. Pisti, 21 éves, 8 éve van itt. Ő gondozza a sertéseket, igazi gazda módjára bánik velük. Az ikertestvére egészséges. Jó. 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 Ücsvalat! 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 Ücste! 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 Tudod a fehér gödröt? Minden ház körüli munkában részt vesznek a gyerekek. A legfőbb célunk, hogy önállóak és boldogok legyenek. Otthon érezzék magukat, jókedvük legyen. Tudja, hol az ajtó, hol ugat a kutya, mozogjon, éljen, tevékeny legyen. Az egésznek a titka, a személyes kapcsolat, az érzelmi kötődés. Mindig leesik. Szedjed, Jutka! Szedjed, Juti! Ne foglak hagynál, számít sem! Fontosnál a felenkánál, beleveljék! Hoppá! Hosszú járok, és minden héten jövünk 4-5, sőt van, hogy 10-en is a kertben dolgozni, diakóniában. Nógrád megyéből kisegítő 8-at elvégeztem Szárkokon. Szüleimről nem... Szüleimről nem tudok. Nagyon tudok, hát én átgondozott voltam nevelőszülőknél. Sok helyen voltam. Manyi 33 éves, 25 éve van az otthonban. Apja meghalt. Anyjával jó a kapcsolata, leveleznek.
Ezek a gyerekek mindenkinél hálásabbak. Ez nem tart be neked, nem intrikus, nem örül a károdon. Hallatlan szeretet árad belőle. A megújulás, felfrissülés alkalma az imádság. Azok, akik szolgálnak, mások terheit viselik, ezt naponta gyakorolják. Ilyen az ebéd utáni ájtat is. Úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy valaki hisző benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Erre az életre hív bennünket, mindannyiunkat. Jézus Krisztus hív minket a diakónia szolgálatára, a szeretet szolgálatra, amely olyan embereket hivatott szolgálni, segíteni, akik önmagukat nem tudják ellátni. És minket, akiket elhívott erre a szolgálatra, segít, irányít, vezet mindennapjainkban. És ezek az áhítatok is azért szükségesek, azért kellenek, hogy őtőle erőt vegyünk és erőt kapjunk feladatainkhoz, mindennapi munkánkhoz. Áldjad én lelkem a dicsőség erős királyát, ő néki mennyei karokkal együtt zeng hálát. Gábor Pityu, az egyik erősségünk. 30 éves, 28 éve van itt. Mindig várja a szüleit, de hiába. Egy éves vagyok. Anyám a 30 éves koron kerestem fel. Először levelet, képeslapot írtam neki, nénapjára, és utána anyám válaszol. És egyszer eljött látogatni. Sanyinak ez már a második munkája. A gyereket az neveli, ha partnere vagyok, ha vele vagyok, ha egyenrangúként kezelem. Semmi más. Hiába van előírva, hogy csinálja, ha te nem csinálod vele. Ebben látom a titkát az egésznek. Ezt ide, kéket tedd ide, és a sárgát ide föl. Ezt ide. Úgy, és a sárgát ide föl. Sárgát ide föl. Az lesz az. Ez lesz, jó? És akkor ide fehér, ide rakod föl a fehéreket. Ide 3 fehéret egy végtébe. No. Baba, ide figyelj, és szépen csinálja. Ez itt. Így csinálja. Ez szépen csinálja. Tessék. Itt lefogni. Nem ezt mutogatjuk, hanem itt szépen. Tessék csinálni, te csinálj. Szilárd Jussi. Ide. Igen, úgy bizony, nagyon okos. Nagyon okos. Hogy lássam, mit csinált a vaksi? Ha csinál, szépen összerakja, tudjon meg ezt csinálja. Tessék szépen beszélni. Vitek Ildikó vagyok. 18 éves múltam.
2 éve vagyok itt. A villányútról jöttem ide, elvégeztem a 8 osztályt. A szüleim itt laknak, Őrbatyánban. Tuvák Irenka vagyok, 24 éves vagyok, 1977-ben kerültem ide, 11 éve vagyok itt. Van egy húgom, ő 18 éves, kereskedelmi iskolába jár, most másodéve. Édesapám Érden lakik, a húgommal együtt. Édesanyám 1985. február 24-én meghalt. Én jártam iskolába, 2 osztályt elvégeztem. Az otthon nem csak épület, hanem lelkiség, amit állandóan meg kell teremteni. Az otthonteremtés belső feltétele a szeretet, a bizalom, hogy valaki otthon érezze magát. Az otthon életközösség, feloldódás, védelem és biztonság. Ezt alkalomról alkalomra újra meg kell teremteni. Mászott a zsűrkébe. Micsoda hetsz lesz, gondolta. Kicsit elaludtam, mikor indulok. Hogy van így? Kedves gyermekem, nagyon szépen köszönöm a képeslapot. Szeretném, ha többször is írnál, és tartanánk a kapcsolatot. Jó lenne, ha tudnál magadról küldeni egy fényképet. 4 testvéred van, 2 fiú és 2 lány. Választ várok, édesanyád. Kászor ünnepeket kíván, Bartusán. Kedves Manyikám, a levelem a legjobb egészségben találjon. Mind csak megvagyunk. Ne haragudjál, hogy nem tudtam elmenni, mert nagyon fáj a lábam. Sajnos nincs más, aki elmenjen. Azért küldöm a csomagot a névnapodra. Sokszor csókol az egész család. Névnapod alkalmából jó egészséget kívánunk. Szeretettel, édesanyád. Kisbíróba kétségvallatott ember, mit akarsz és ki vagy? Sírok és a sírókét vagyok. Van-e tűrni másokért erőd? Van-e nagy igazi hited? Nincs, de meghajlok a hit előtt. Millió könnye nem sok neked? Miért nem sírsz csak magadért? Nem, mert én mindenkiért szenvedek. És ha meghalsz a kínok alatt? Milliószor szebben halok, mert az én sok könnyem itt marad. És ha tovább is így csörtet a lét? De a könnyálmad összeér, és elönti a világot. Elég. A legboldogabb idő az, amit a gyermekek között tölthettem. Verseltünk, énekeltünk, zenéltünk, imádnak szerepelni. Boldogok, ha megmutathatják, amit tudnak. Brum, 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 sír a medve. Brum, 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 nincs jó kedve. Vajon mi sír ez a kicsi medve? Mert házba hívják, és nincs hozzá kedve. Brum, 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 a kis mackó. Nagyon nyújt, kis kuckó. Vajon mi
úgy hazamennék. Marika, te hány kilométerre laksz innen? 300-ra. És hol? Hajdúböszörményben. Nekem nem kell annyi. Marika, Te itt laksz a faluban, igen, ugye? Marika, úgy elmennék egyszer hozzád oda. Hát nagyon messze van, Mátikám, csak autóval tudsz eljönni. Autóval? Igen. Elvigyelek egyszer? Igen. Jó. Arra, hogy teológiát tanulok, hogy lelkésznő leszek, először 7-es koromban általános iskolában gondoltam. A szülőkkel való harcot, akik ugye a szívükben örültek, csak féltettek ettől a pályától, és ezért tiltakoztak, követte a tanárokkal és az osztálytársakkal való szembenézés. Tanáraim külön 4 szemközti elbeszélgetésen próbáltak eltéríteni ettől a gondolattól. Nem a környezetem hatására választottam pályát, hanem a saját belső megérlelődött döntésem szerint. Az 5 év teológiai tanulmány után 1980-ban abszolváltam, és a segédlelkészi, tehát gyakorló évre meghívást kaptam a Magyarországi Református Egyház Diakonus Képző Intézetébe, hogy lelkigondozói, lelkészi, internátusi feladatot lássak el a diakonus hallgatók között. Éreztem, hogy jó helyen vagyok, és ezt megerősítette egy ige és egy ige hirdetés, melyet a diakonusokkal együtt hallgattunk Beregfürdőn az evangelizációs héten. Józsuének az elhívása: légy bátor és erős, kezdj hozzá, semmit ne félj, mert én az Úr, a te Istened veled leszek, és megtanítalak mindenre, amelyet el kell végezned. Őrbottyánba 1983. szeptemberében kerültem. Az egyházon belül akkor 2 lehetőségem volt, vagy gyülekezeti munkát vállalok, gyülekezeti lelkipásztorként, vagy maradok a diakóniába és egy intézményt választok. Őrbottyánra 2 szempontból gondoltam, és jöttem el érdeklődni, hogy ide jöhetek-e, és lesz-e feladatom, munkám. Az egyik nagyon fontos szempont, ami ide vezérelt, hogy itt volt a legtöbb gyakorlatban élő, dolgozó diakónus hallgató, és a másik szempont pedig szerettem volna megismerni Zsó nénit, mint embert, és ha úgy gondoltam, hogy ha tudok, akkor tanulni szeretnék tőle, és vele együtt munkálkodni. Ha valamit szeretnénk, akkor mindig az ideálisat fogalmazzuk meg magunkban, és számomra is van egy kép, hogy milyen lenne, vagy ki lenne jó a diakóniai szolgálatra, és kiket várnánk a a gyerekek és az öregek szolgálatára. Egy életformát legyenek készek vállalni. Talán ez az, amit nem lehet másképp csak hitből és odaszánással megtenni. És készfogásod erős, mint a pánt, mely azt üzeni, senki se bánt. Egész karoddal ölelj, hogyha fogsz, fél öleléssel csak félig dobogsz, és a küszöbnél a lábad megáll, mosolygásod szívre nem talál. Egész világon szólj, hogyha beszélsz, megtorpanásod azt jelenti fész, csak félig fogad arany trombitád, pedig a jó szó gazdára talál. A zsebeidből hullon drága gyöngy, mely megragja mindazt, mi göröngy. Ajtónyitásod nyomán fényderül, egész szívvel, vagy csak birtokon belül. Otthon leszel, ha kigyújtod a fényt, jöjj, mondjuk ha reményel házhoz, hű szájjal és hű szívvel, mert rajtunk itt az Úr, nagy csoda dolgot mivel.
Imádkozzunk, kedveseim! Jó Istenünk, szerető mennyei édesatyánk az Úr Jézus Krisztus által, hálaadással köszönjük meg néked ezt az estét. Köszönjük, hogy hétről hétre együtt lehetünk, imádkozhatunk, ígédre figyelhetünk, énekelhetünk. Köszönjük, édesatyánk, hogy testünkről, lelkünkről te gondoskodsz. 21 évesen ismertem meg Jézus Krisztust, addig hitetlenül éltem a világban, mindaddig, amíg meg nem szólított 21 évesen az Úr, és meg nem fogta a kezem, és vezetett az ő útján. Hálát adok Istennek akkor, amikor itt körülnézek ezeken a gyerekeken, a munkatársakon, és azon, hogy különösen én is itt lehetek közöttük. 4 éve vagyok itt az intézetben, és látva azt, hogy ezeknek a gyerekeknek mennyire szükségük van arra a szeretetre, amit Jézus Krisztus tud adni egy-egy hívő embernek. Adott nekem is, és Isten megmutatta, hogy hová vezet az ő útja, hogyha rábízom az életemet. Ez ide vezetett őrbottyámba, mert minden embernek ki van jelölve a helye, és olyan jó, hogy békességet kaptam ezáltal. Mert Isten csak az ő békességét akkor adja, amikor az ő gyermekei az ő útján járnak. Azért van síró, hogy vigasztad, és éhező, hogy teríts asztalt. Azért van sebb, hogy bekösse kezed, vak elhagyott, azért van, hogy vezet. Azért van annyi árva üldözött, hogy oltalmat lejjen karod között, és az irgalmat kínok fakasztják, és mélység felett van csak magasság. Ha más gyötrődik, vérzik, szenved, azért van, hogy te megmutathad, hogy mennyi szeretet van benned. Megmutattad-e néha legalább? Enyhült, szépült-e tőled a világ? Vagy tán kezedről támadt foltra folt, ott is, hol eddig minden tiszta volt? Mi vagy? Vígasztnak írnak, szántak, menedéknek, oszlopnak szánnak. Ki van jelölve a helyed? Ne nyugodj, míg meg nem leled. Kedves fiatalok, mint minden héten most is együtt vagyunk, hogy közösen figyeljünk az Isten igéjére, és együtt tiszteljük őt. Hogy szoktuk nevezni a mi alkalmunkat hetente? Ágota? Hétvégi áhítat. Hétvégi áhítat. Van ennek egy idegen nyelve is, hogy tekintélyes legyen, ugye? Hogy mondjuk? Précesznek hívjuk. Mit jelent a précesz, Laci? Előre tekinteni a jövő hétre, és visszatekinteni a múlt hétre. Imádságos szívvel, ugye, mert a précesz, ezt a latin szót így fordítjuk, hogy imádság. Ha most visszatekintünk az elmúlt hétre, milyen ige erősített benneteket, és milyen igét hallottunk a múlt héten. Hogyan mutatkozott be Jézus a tanítványoknak és azoknak az embereknek, akik itt a földön látták mind a két szemükkel. Irénke, hogy mutatkozott? Kinek mondanak engem az emberek, és ti kinek mondatok engem? Hogyan munkálkodott Jézus, amikor itt járt a földön, és találkozott az emberekkel? Laci. Csodát tett, gyógyított, tanított. Tudnátok-e példákat mondani arról, hogy hogyan tanított, hogyan gyógyított, és milyen csodát tett Jézus, amikor itt járt a földön?
Tudnál-e mondani, Krisztina, hogy kit gyógyított meg Jézus? Vakot. A vakot. Vakot. És mit mondott a vak az Úr Jézusnak? Uram, Dávid fia, könyörülj rajtam. Mit cselekedjen? Hogy lássak. És elment, és megmosta a szemét, és újra látott. Rozika, tudnál egy példát mondani a tanításra? A templomadó, hangosan mondani. És hogy tanított ott Jézus? Kezébe tartott egy pénzdarabot, és megkérdezte, kinek az arcképét látjátok rajta? Császár. Császáré. És mit mondott tanulságként Jézus? Add meg a császárnak azt, ami a császáré, és az Istennek, ami az Istené. Igen. Az Úr Jézus nagyon szerette a gyerekeket és a fiatalokat. Egy alkalommal gyerekeket vittek hozzá, és a tanítványok, amikor el akarták utasítani a gyerekeket, az Úr Jézus megfenyített őket, és ezt mondta. Máté, meg tudnád-e mondani, hogy mit mondott az Úr Jézus? Engedjétek hozzám jönni a gyermekekkel, övék a mennyeknek országa. Igen, nagyon ügyes vagy. Istenem nagy, erős hatalmas, nála nincs lehetetlen. Az egyek közé, a völgyek közé, a csillagok is működé. Az Istenem nagy, erős hatalmas, nála nincs lehetetlen. Élt útföldjén egy Jobb nevű ember, aki fedhetetlen és becsületes ember volt, de nagy bajba esett, szavarait ellopták, tevéit elhajtották, juhai akolba égtek meg, fiaira, lányaira rászakadt a ház, de ő így szólt. Az Úr adta, az Úr vette el, áldott legyen az Úr neve. Aztán ő maga is megbetegedett, fekélyek borították testét, felesége is kigúnyolta. Átkozd meg az Istent és hallj meg! Úgy beszélsz te is, mint ahogy a bolondok szoktak beszélni. Ha jót elfogadtuk Istentől, a rosszat is el kell fogadnunk. Barátai nem értik szenvedését, és szeretetlenül vannak ott mellette. Ha beszélni próbálok hozzád, fáraszt-e, mert ki tudja magába folytani itt a szót. Hiszen másokat intettél, a rankatkezeket erősítetted, a botlazók táplálították szavaid. Mosoráltal sor fáradt, nem a bizodalma Isten félelmi, és reménységgel festett le utá. Te Jobb gyenge és szenved. Honnan vegyek erőt a várakozásra? Nem vagyok olyan erős, mint a kő, nem érzből van a testem. Baráti szeretetre van szüksége a szenvedőnek. Még bizakodik. Még a fának is van reménysége. Ha levágják, újra kihagy, és az ő hajtásai soha el nem fogynak. Ha elvénül is a földben gyökere, ha elhal is a porban csonkja, a víz illatától kihajt, ágakat hajt, mint a csemete. És még ezt is mondja. Tudom, az én megváltom él, és utoljára megáll a por felett. És az Úr jóra fordította Jobb sorsát, jobban megáldotta azután, mint az előtt.